Hát köszöntenék akkor minden kitartó kedves kollégát itt a Open Source konferencián, aki megtisztel azzal, hogy így utolsó előadóként is itt maradt. A téma, amit választott, az a közösség és fejlesztés és a biztonság témaköre. Elsőre talán nincs az a rettentő szoros összefüggés a kettő között, mégis azt gondolom, hogy van valamelyes átfedés, és vannak specifikumai a biztonság kérdéseinek, vagy a biztonság kérdésének a nyílt forrású, és különösképpen a közösségi fejlesztés kapcsán. Ezen specifikumokra szeretnék egy viszonylag könnyed előadásban kitérni, egyrésztről talán azért, mert ez az utolsó előadás, ezért venném kicsit könnyedebbre a hangvételt, másfelől pedig azért, mert a biztonság kérdéséről amúgy órákat, napokat és több száz oldalas könyveket lehet megtölteni, ugyanakkor most 15 percben csak valami rövid betekintést lehet, azt gondolom, adni ebbe a történetbe. Elsőként talán lássuk azt, hogy mi az, amit a nyílt forrás kapcsán meg szoktak említeni, mint kifejezett előnyt a biztonság tekintetében. Nyilván a nyílt forrású szoftverek, mint olyanoknak a forráskódja ugye egyrésztről megismerhető. Ez nyilván következik abból, hogy a forráskód nyílt, a forráskód elérhető, a forráskód letölthető, olvasható, megismerhető. Az, hogy megismerhető, ez vezethet oda, nem feltétlenül vezet oda, hogy meg is érthető. Ez már nagyban függ ugye a kód minőségétől, illetve a kódot olvasó szakembereknek a felkészültségétől. A következő pont az, hogy ellenőrizhetőek ezek a kódok. Azt gondolom, hogy itt a feltételes mód az, ami nagyon fontos és különös figyelmet érdemel, hiszen az, hogy valami ellenőrizhető, az nem jelenti azt, hogy bárki is ellenőrzi. Számos nyílt forrású projekt létezik, ma már ezres, tízezres, százezres, Isten tudja mekkora nagyságrendben. Nem gondolom azt, és józan észre senki nem is gondolhatja azt, hogy ezek közül mindegyiket, vagy ezeknek akár a töredékét is komolyabb ellenőrzésnek vetni alá bárki is. Bár ezen a konferencián is elhangzott, hogy például az Open Office-nak a kódját, ugye statikus kódelemzésnek és mi egyebeknek vetik alá a hazai projektek keretében, ami nagyon jó, de számos olyan projekt van, amelynek a kódja ugyan nyílt és ellenőrizhető, vélhetőleg azonban mégsem ellenőrzi senki. Nyilván a kritikus rendszerek, úgyis, mint mondjuk a Linux kernel, vagy az OpenSSH, ilyen szempontból azért előnyt érveznek, és ha valaki erre is szánja magát, hogy ilyen kódokat ellenőrizzen, mondjuk úgy, hogy auditáljon, akkor nagyobb valószínűséggel ezekkel a kritikus rendszerekkel kezd foglalkozni, ami hát a kódminőség szempontjából jó, hiszen pont ezek a kritikus rendszerek képezik az open source-nak mondjuk úgy, hogy a magját, ezek jelentenének nagyobb biztonsági kockázatot, tehát nagyobb biztonsági kockázatú szoftverkomponensekre azért nagyobb az odafigyelés is. Ami kifejezett előny tud ugyanakkor lenni, és nagyon könnyű kihasználni is, az a módosíthatóság, hiszen ha valaki felfedez valamilyen biztonsági problémát egy közösségi fejlesztésű, egy nyílt forrású szoftverben, arra rendszerint nagyon hamar kapunk választ a közösség vagy a fejlesztők részéről, hogy mi lenne a problémának, adott esetben egy workaroundja, tehát egy nagyon gyors megoldás, ami a problémát ugyan elfedi, de meg nem oldja, de viszonylag hamar szoktuk megkapni a korrekt megoldást is. Ezt a disztribúciók aztán igyekeznek minél korábban átvenni, és a felhasználók felé minél gyorsabban terjeszteni. Tehát azt gondolom, hogy ez az előny, ez kifejezett előny, könnyen kihasználható, és azt gondolom, hogy a nyílt forrású szoftverek esetén ki is szokták használni. Aki proprietary szoftverekkel is foglalkozott, vagy foglalkozik, azt tapasztalhatta, hogy számos probléma esetén a gyártó vagy megpróbálja ezt a problémát nem bugként, hanem featureként eladni, vagy feltüntetni, vagy ha el is ismerik, hogy ez egy hiba, akkor próbálkoznak az elkendőzéssel, vagy ha nem is, és ismert a probléma, és nem is kendőzik el, akkor is az a mondás, hogy igen, lesz majd erre javítás a következő verzióban, következő verzió a jövő év közepén. Ez mondjuk egy biztonsági probléma esetén nem megengedhető, de már egy sima szoftverhiba esetén sem minden esetben megengedhető. A nyílt forrás roppant nagy előnye az, hogy ha nagyon más nem, akkor mi magunk a számunkra fájó problémákat tudjuk kezelni. A kódmódosítás révén ugye ezeket meg tudjuk oldani, és legalább saját magunknak
a problémát meg tudtuk oldani. Nagyon fontos, nyilván egy közösségi fejlesztés esetén, hogyha a probléma megoldása megvan, akkor ezt próbáljuk minden szélesebb körben terjeszteni. Nos, eddig a fényről azt gondolom, hogy ez egy működőképes modell, ugyanakkor megvannak az árnyoldala is, amikre elég komoly hangsúlyt kell fektetni, és kell rá vigyáznunk. Ahogy a mondás tartja, ugye a pokolba vezető út jó szándékkal van kikövezve, szépen vastagon, tehát nagyon széles az út, nagyon gyönyörűen le van kövezve, és nagyon sokan haladnak rajta. Tehát nagyon úgy tűnhet, hogy abba az irányba kell menni. Az utóbbi évek egyik legsúlyosabb biztonsági problémája is egy ilyen típusú jó szándékból keletkezett, azt gondolom. Ha így valaki a forráskódokkal valamelyes barátságban áll, akkor láthatja, hogy összesen 3 sor volt egyébként ez a probléma. Jelesül ezt a változtatást egy Debian maintainer követte el. A Debian egy Linux disztribúció, talán az egyik legnépszerűbb, minden esetre a legnépszerűbbek közül való, szerver platformokon nagyon gyakori a használata. Felmerült egy fejlesztő részéről egy probléma, hogy bizonyos körülmények között egy Valgrind nevű szoftver, ami memóriaanalízist végez egyéb iránt, problémázik, hogy a kód egyes részletei, pontosabban egy konkrét része hibás. Na most erre föl mi történt? Debian maintainerünk úgy gondolta, hogy ennek a problémának utána kellene járni. Valamelyest utána is járt, adott is rá valamilyen megoldást, ami egyébként látható a képernyőn. Ebben ugye összesen egy érdemi sor van, ami inicializál tulajdonképpen egy változat, plusz elhelyez fölötte egy kommentet, hogy hát akkor legyen boldogság a Valgrind számára, ő már akkor ne problémázzon ezen a kódrészleten. Tehát adott volt egy kis cél, hogy egy speciális esetet, amikor a Valgrindnek valamilyen problémája van, azt próbáljunk javítani, és sikerült elkövetni egy óriási hibát. Az óriási hiba az volt, hogy ez az inicializálatlan változó nem véletlenül volt inicializálatlan. A szerepe pont az volt, hogy egy véletlenszerű érték legyen benne, amivel egyébként a random szám generátort indították be. Ennek az aprócska javításnak volt a következménye az, hogy szervereken a Debian alatt generált kulcsokat cserélni kellett. Egy óriási security hibát sikerült elkövetni. Mi volt ennek a security hibának az oka? Ez volna talán a legfontosabb kérdés, hiszen ha már a hiba adott, akkor azon fáradozni, hogy személyi felelősséget keressünk, lehet, csak nem érdemes. Azt kell tudnunk megállapítani, hogy a folyamat hogy vezethetett oda, hogy a hibát sikerült elkövetni. A folyamat itt ebben az esetben az volt, hogy a Debian maintainer próbált utána járni ennek a problémának, próbált egyébként a fejlesztőkkel valamelyest kommunikálni, nem minden részletét fejtette ki az igazságnak, ebből a fejlesztők nem a legjobb következtetéseket vonták le, nem a legjobb válaszokat adták, ő megtette a maga megoldását, azzal együtt is, hogy ő nem fejlesztő, hanem egy Linux disztribúcióban, egy csomagtarban tartott. Tehát ez volt talán a legsúlyosabb hiba, hogy egy szoftver problémát nem a szoftver fejlesztőjével oldatunk meg, hanem valaki olyannal, aki a csomagolásban vesz részt. Nagyon egyszerű hasonlattal élve azt lehetne mondani, hogy ha ugye elromlik a mosógép, vagy úgy érezzük, hogy azzal valami probléma van, akkor nem a szállítót fogjuk felkérni arra, hogy legyen kedves azt így gyorsan rögtön megreparálni. Nem kénytelen, kelletlen, ugye a szervizhez fogunk fordulni, ami lehet, hogy hosszabb időt vesz igénybe, ugyanakkor igaz az, hogy valamivel kulturáltan megoldást fogunk tudni kapni. Az ördög a részletekben, ez egy nagyon fontos kérdés itt. Itt egy fordított helyzet állt elő, ez is a közelmúlt egyik eseménye, hogy feltörték a kernel.org című websájtot, ahol is egyébként a Linux kernelnek a forrása található. Ott mindenféle garázdaságokat követtek el, ugyanakkor ők már, akik feltörték a rendszert, ejtettek egy kis hibát, nem számoltak azzal, hogy a Linux kernel forrás egy Git nevű verziókezelőben van, ami minden egyes változtatáshoz generál egy egyedi azonosítót, amely egyedi azonosító biztosítja azt, hogy
később magát a változtatást ne lehessen változtatni. Tehát fel lehet azt fedezni, hogyha valaki ebbe az egész rendszerbe valamilyen módon belenyúlt, és mivel közösségi fejlesztésről van szó, és a forráskód számos embernek a saját gépén másolatként megvolt, lehetett azt látni, hogy ez nem igazán stimmel a szerveren lévő eredetivel, és egyből meg tudott kezdődni a nyomozás. Tehát itt az elosztott rendszerek, a nyílt forrás, a közösségi fejlesztés kifejezett előny volt egy biztonsági hiba felfedezésénél. Ilyen értelemben a próbálkozás eredménytelen volt. Ahogy egy másik mondás tartja, hogy a barátaimtól védj meg engem, uram, az ellenségeimmel magam is elbánok. Ez az utóbbi napok egy híre, hogy a GitHub szerverét, ahol közel 50 000 projekt tartja a saját forráskódját, törtek meg egy Ruby Rails-es hibán keresztül. Ez egy roppant érdekes és tanulságos történet. Az illető, aki egyébként ezt a támadást elkövette, a Ruby Rails fejlesztőinek a tudomására hozta, illetve a maga hiba, ami a Ruby Rails-ben volt már évek óta ismeretes, folyt is erről mindenféle diskurzus a Ruby Rails fejlesztői és a betörést elkövető úriember között, hogy ezt most kellene javítani, nem kellene javítani, ezt most minek tekintjük, ez egy tulajdonsága a Ruby Railsnek, ez egy hiba, ez egy feature, és addig folyt ez a veszekedés egyébként hosszú időn keresztül, amíg úgy érezte ez az úri ember, hogy akkor most már demonstrálni kéne, hogy ez a probléma mekkora probléma, és ezen hiba kihasználásával feltörte a GitHub szerverét, ahol egyébként a Ruby Rails-esek is tartják a saját forráskódjukat, és az ő projektjükbe commitolt egy lelkeset, mondván, hogy hát ha már úgy gondoljátok, hogy ezt a hibát nem szükséges javítanatok, akkor lássátok, hogy ez milyen következményekkel jár. Azon, hogy ez a történet fair és ethical hackingnek tekinthető, mondjuk lehet vitatkozni, hiszen magának a GitHubnak, mint szolgáltatás nyújtónak ehhez a hibához közvetlenül nincs köze, nem tehet róla. Cserébe viszont az ő projektjük komoly, mondjuk úgy presztízsveszteséget szenvedett, hiszen az ott hoztolt összes forráskód gyakorlatilag veszélyben volt, illetve talán még veszélyben van most is. Az úriember, aki a betörést elkövette, csak ebben az egy projektben végzett változtatást állítása szerint, ott ilyen szempontból ő viszonylag korrektül járt el. Ugyanakkor, mivel hogy körül egy viszonylag komoly hírverés támadt, ezért bárki veheti magának a bátorságot ezek után, hogy ugyanezt a hibát megpróbálja kihasználni, amit reméljük azóta egyéb iránt befoltoztak. Szóval ellenségeim elbánok magam is. Ez is egy néhány éves történet. Szájra kapott egy olyan hír, hogy az OpenBSD fejlesztői között mondjuk úgy, hogy van egy FBI beépített ember, aki hát hogy nem olyan kódokat hoz létre, amivel be lehet hatolni az OpenBSD rendszerekbe. Ez itt egy nagyon komoly hátulütője az egész informatikai világnak, függetlenül egyébként attól, hogy nyílt vagy zárt forráskódról beszélünk. Ha valakit vád ér, azzal a váddal viszonylag keveset lehet kezdeni, ezt aztán később tudomásom szerint sem bizonyítani, sem cáfolni nem lehetett. Cáfolni azzal együtt sem lehet, hogy a forrás nyílt. Tehát sokan azzal az elképzeléssel élnek, hogy egy biztonsági rés úgy néz ki, hogy a szoftver forráskódjában nagyon nagy betűkkel és nagyon hosszasan taglálják, hogy itt tessék nézni, mert itt van a biztonsági rés, és akkor az úgy valami nagyon látványos módon megjelenik, ugye a közjegyző ott áll, látja a nagy piros lámpát villogni, és amikor átnézi, akkor hát itt a biztonsági hiba. Szóval sajnos nem így van. Nagyon pici, nagyon nüansznyi programfejlesztési problémákat lehet kihasználni, és azzal nagyon komoly hibákat lehet eredményezni, illetve nagyon komoly betöréseket lehet végrehajtani. Emiatt aztán ez a vád maradt ugyan, de nem lehet letörölni. Ami a konklúziója az én meglátásom szerint ennek a történetnek az, hogyha az ember Rómába készül, akkor próbáljon úgy viselkedni, mint a rómaiak. A nyílt forrás ma már több mint 20 éves történetre tekint vissza, megvannak a maga írott és megvannak a maga íratlan szabályai, amiket célszerű azt gondolom betartani. Ami talán a legfontosabb ezek közül, hogy próbáljunk építeni egy közösséget. Minél nagyobb ez a közösség, a számunkra annál jobb,
annál nagyobb, annál hatékonyabb fejlesztői és tesztelői gárdát kapunk idézőjelben véve ingyen. Ami nagyon fontos, hogy ha már egyszer sikerült felépítenünk ezt a közösséget, ezt a community-t, akkor ne hagyjuk, hogy ez a community csak úgy önmagában létezzen, szerezzünk be lehetőség szerint minél több információt tőlük, akár a hibákra vonatkozólag, akár a lehetséges fejlesztési irányokra vonatkozólag, ez mind a szoftverünk hasznára fog később szolgálni. Ezáltal tudunk, azt gondolom, minél jobb, minél inkább az igényeknek megfelelő szoftvert fejleszteni. Köszönöm szépen a figyelmet!